Egy nagyon fontos kérdés, hogy keletkezik-e a szervezetünkben flavonoid? Azért fontos megkérdeznünk, hiszen ha valamit a szervezetünkbe kívülről akarunk bevinni, akkor nyilvánvalóan arról lehet szó, hogy valamit pótolnunk kell. Ellenben a kérdés azért is alapvetően jogos, hiszen a szervezetünkben flavonoidok egyáltalán nem keletkeznek. Flavonoidokat a növényvilág állít elő, gyakorlatilag a flavonoidokat nem a mi szervezetünk ápolására teszi, hanem a saját immunrendszere védelmére, egyrészt, másrészt a külső környezeti károknak, külső környezeti sugárzásoknak a védelmére építi ezeket az anyagokat. Meglehetősen jelentős mennyiségű energiát fordít ezeknek az anyagoknak az építésére, hiszen az energiatermelés 1/60 részét használja erre a területre. Nagyon fontos kérdés következik, az, hogy a flavonoidok a hidrogénnel együtt milyen új tulajdonságot hordoznak, másrésztről pedig erősítik-e az antioxidáns tulajdonságát. A válasz egyértelműen igen, hiszen a flavonoidok alapvetően antioxidáns tulajdonságúak, egyéb más szív-érrendszervédő, daganatellenes és számtalan immunrendszer erősítő tulajdonságaik mellett van emellett egy jelentősen fontos tulajdonsága a hidrogénnek, amit külön ki kell, hogy emeljünk, a világegyetem egyetlen, legkisebb eleme, amely légnemű és antioxidáns tulajdonságokat hordoz. Így tehát a flavonoidok hatását önmagában a hidrogén erősen tudja segíteni.